nagyon örülök. Good evening. I'm very happy that you are all here. Különös tekintettel hálás köszönetem Sylviának és Henrynek. Náluk éjjel 1 meg éjfél van éppen. Special thanks to Sylvia and Harry because there is 1 a.m. at their place. És hálás vagyok, hogy ilyen körülmények között is bevállalták a veletek való találkozást. And I'm really grateful that they agreed to meet you. És miután az IKC-ről és a Touch for Health képzésről és a fejlődés kineziológiájáról lesz szó, én azért megkérném Gert, hogy kezdje el, és ha hozzájárultok, akkor Sylviával folytatnánk, hogy el tudjon menni aludni. Okay, so... És Thomas téged hagylak utoljára. Bocsi! I would like to ask Ger to start with, and if you all agree that I'd like to get Sylvia as a second one, because then she can go back to sleep. And Thomas, if you agree, you will be the last one. Okay. Okay. Én nem látom csak magamat, úgyhogy... I only can see myself, so... Okay. Ger, please. So, Ger, please. Yes, good evening. Jó estét. So, thank you everybody for inviting me to speak today. That's a great honor. Mindenkinek nagyon köszönöm, hogy meghívtatok engem ide, hogy én beszélhessek. Ez nagy megtiszteltetés a számomra. I'd like to start by wishing everybody a happy St. Patrick's Day. Mindenkinek boldog Szent Patrik napot szeretnék kívánni kezdésképpen. I'm wearing green. Rajtam van minden zöld. And so today is the national holiday in Ireland. So we celebrate and wear green. Nemzeti ünnep van, és mindenki zöldben van. So thank you very much for the invitation. Köszönöm nektek a meghívást. So I'm going to start a little bit with the history of the IKC. Egy kicsit szeretnék az IKC-nek a történetéről beszélni. So the IKC started in 1990. 1990-ben indult a történet. And this was because John Thee wanted to step back and he wanted the faculty to take over looking after Touch for Health. A kiindulás az volt, hogy John Thee szeretett volna egy kicsit háttérbe vonulni, és azt szerette volna, hogyha a fakultás veszi át a helyét. So it started with one school. Tehát egy csoporttal kezdődött. It was actually the Personal Development School. Ami a személyiségfejlesztési iskola volt. The Touch for Health School lived inside the Personal Development School. És a Touch for Health iskola az ezen belül jött létre. And then the professional school started, so then we had 2 schools. És aztán elkezdődött, tehát elindult a professzionális iskola is, és akkor már 2 ilyen képződmény volt. And then in 2011, the Touch for Health was taken out of the Personal Development School and put into its own school, and then the IKC had 3 schools. 2011-ben pedig a személyiségfejlesztő iskola is kivált ebből, és önálló életre kelt, tehát attól fogva 3 különböző iskola van. Okay, so our mission statement. Mi elképzelésünk, a küldetésünk is that we are a college without walls. We're a college with no walls. Oké, tehát hogy mi egy olyan iskola vagyunk, ahol nincsenek szabályok. And which raises the awareness and maintains standards and develops and supports Touch for Health and other kinesiologies. A tudatosság emelése a célunk, és a Touch for Health és egyéb iskolákban átadott tudásnak a támogatása. And all of this is done in the self-responsibility and educational model. Mindez pedig az önmagunkért vállalt felelősség és a tanulási modell alapján végezzük. And the values az értékeink
our kindness, a kedvesség, helpfulness, a segítőkészség, efficacy, az etikai hozzáállás, etikus hozzáállás, and simplicity. És az egyszerűség. So we have 3 schools, Van 3 iskolánk, and each school has its own dean. minden iskolának megvan a maga dékánja. We also have a public relations officer, a public relations officer, Oké, van egy ember, akinek az a feladata, hogy a kapcsolattartás, a PR legyen. És akkor nem olyan 9 óra körül, és akkor megmondja, hogy még ott ugye mi vagy, hogyan. Elnézést, valaki nagyon benne van, tegye le a hangot. Rendben. Hangot le. We have a legal officer, Tehát van valaki, aki a jogi ügyekkel foglalkozik, and a president. van egy elnök, And these 6 people make up what we call the executive board. és ebből a 3-ból, tehát ez a 3 ember alkotja a végrehajtó bizottságot. And they are the directors of the company. Ők a cégnek a vezetői, igazgatói. And we look after, we're an Australian company, which is not for profit. Van egy nem profitorientált ausztrál cég, ami szintén az ő hatáskörük. So the executive board and the directors look after the company and the finances and the running of the company. Tehát ennek a bizottságnak, illetve ezeknek az igazgatóknak a cégnek a vezetése, annak a pénzügyeivel való foglalkozás a feladata. And so then the deans run their own schools. És ez alatt a dékánok a felelősek az egyes iskolákért. And each school has its own dean and board. Minden egyes ilyen iskolának megvan a maga dékánja és az igazgató testülete. So the executive board doesn't run the schools as such. Tehát ilyen értelemben ez a vezetőség, ez a végrehajtó testület az egyes iskolákat nem közvetlenül vezényli. But we do set the vision and the goals. De felülvizsgáljuk a céljaikat. Okay. I'm going to let the deans talk about each of their own schools. Tehát majd a dékánok beszéljenek mindenki a maga iskolájáról. And they'll introduce you to their boards. És ők fogják bemutatni a saját vezetőségüket is. But I would like to bring your attention to some events that are happening this year. Szeretném a figyelmetekbe ajánlani néhány eseményünket, ami ebben az évben fog történni. So at the end of this month, in about 2 weeks' time, we have the Nominative Conference. Ennek a hónapnak a végén, nagyon rövid időn belül lesz egy nominatív konferencia. Yes, it's from the 31st of March, 2nd of April. Március 31-től április 2-ig tart. And it's going to be in person and also online. Tehát ez személyes és online is lesz, elérhető lesz. And if anybody would like to attend the conference, bárki, aki szeretné ezt a konferenciát meglátogatni, szeretne részt venni rajta, they can book through the IKC website. Az IKC weboldalán keresztül tud jelentkezni. And if you have a pen handy and you write down the code IKC, ha éppen van a kezedben egy toll, akkor írd le a kódot, IKC, you will get a 10% discount on your conference price. Ezzel 10% kedvezményt kaphatsz a konferencia díjából. So this conference is a collaboration between Nominative and the IKC and IASC. Ez a konferencia az IKC, a Nominative és az IASC együttműködésével jön létre.
And so we're really honored to be part of that. És nagy megtiszteltetés, hogy mi ebben részt vehetünk. Okay, so there's another, the IKC conference with Brain Gym is in China. It'll be from Hong Kong in October. Lesz egy Brain Gym konferencia Kínában, Hongkongban, októberben. I think it's the 14th of October. A 14-től kezdődően, október 14. And this is completely online. Ez teljesen online esemény lesz. And just one more event I want to remind people of. És van még egy esemény, amit szeretnélek titeket emlékeztetni. And that is our balance-a-thon. The balance-a-thon. Balanszkatlon. Oké, a balanszkatlon. Jó, ezt nem ismertem, bocsánat. So this is where everybody all around the world comes together between 11 a.m. and 1 p.m. to balance the world. Ez amikor a világon mindenhonnan összejönnek, délelőtt 11 és délután 2 között, hogy az egész világot csináljanak egy balanszot. And you're going to ask me why, because it's the heart time. It's from 11 to 1 is the heart time. Tehát azért, mert ez a szív ideje 11 órától. So we create a wave of heart energy around the world for 24 hours. Tehát 24 órán keresztül egy ilyen nagyon magas energiaszintet próbálunk fenntartani, amelyik körbe megy a világba. And it's the last Saturday of September. Ez szeptember utolsó szombatján van. So this year it's the 30th, the last day of September. Ebben az évben ez 30-ára esik. So hopefully you can all get together in big groups or small groups. Remélhetőleg mindannyian össze tudunk találkozni, kisebb-nagyobb csoportokban jöhettek. And balance the whole world in heart time. És a szív időben az egész világot kiegyensúlyozzuk. Thank you so much. Köszönöm nektek. Thank you very much, Ger. Annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy a Nolatívnak a tenerifei konferenciáján a Szűcs Szilvi előadást fog tartani, és én borzasztóan örülök és büszke vagyok, hiszen eddig csak én voltam külföldi kongresszusok előadói, most viszont Sylviát veszi a stafétabotot. So, thank you, Ger. I would like to add one thing, that at the Nollative conference, end of this month, Sylvia will present, and I am really, really proud of her, because so far I was the one who went to conferences to give presentations, but now she can take it over. Oké. Ha van kérdésetek, Gerhöz tegyétek fel. Do you have questions today, Ger? Remélem, Ger végig tud maradni. Hopefully Ger can stay with us for the whole time. Jó. Ha nincs kérdés, én nem látlak benneteket, az a borzasztó. I can see you, but if there is no question. Oké, én átadnám Sylvia Marinának a szót, aki momentán éjjel 1 órakor Ausztráliából jelentkezik. Then I would like to ask Sylvia Marina to give her presentation. She's in Australia and it's 1 a.m. right now. Sylvia? Thank you. Thank you. I'm here. Igen, itt vagyok. Wonderful. So I'm the Dean of the Personal Development School. Hát én a személyiségfejlesztő iskolának vagyok a dékánja. And today I'm mostly speaking to those who are course authors and students of all ages who want to expand their personal and professional development by attending IKC accredited courses. Most azokhoz szeretnék szólni, bármilyen korú emberekhez és bárhonnan a világból, akiknek az a céljuk, hogy a saját életüket, a személyiségüket javítsák, fejlesszék, azáltal, hogy az IKC tanfolyamait végzik. But firstly, let me tell you a little bit about the
Personal Development School board. Először is mondanék egy pár szót a személyiségfejlesztő iskolának az igazgatóságáról. I'm very fortunate to have on the board Ger Casey, who is the president of the IKC and the immediate past dean of the Personal Development School. She's the lady that knows everything. Tehát nagyon szerencsés vagyok, hogy az egyik igazgató tanácsi tag, az Ger Casey, aki lényegében ő mindent tud. Beautiful. Also on the board is Pablo Lopez Martinez, Thomas Holvoet, who is also on the professional board, Jackie Lysett and Wayne Topping, who you all know very well. Jackie Lysett, szintén. And Wayne Topping. Wayne Topping, és Thomas Holvoet. So we can take down the PowerPoint now, if you like. Most lekapcsolhatod, Attila, a PowerPoint-ot. Good, thank you. The Personal Development School mission statement is to provide a vehicle for international recognition, spread support and access for kinesiology and non-kinesiology courses based on the self-responsibility and educational model. Tehát a mi küldetésünk az, hogy egyfajta eszközt kínáljunk a személyiségfejlesztéshez, és ezt támogatjuk szerte a világon a tanulási modell alapján. But there's great benefits in being a member of the Personal Development School, as there is with all of the IKC. És a nagy előnye annak, hogy az ember a személyiségfejlesztő iskolának tagja, de ez igaz az egész IKC-re. But it's quite possible that some of you have a course that you've written and that you're teaching, or that you have one inside of you that you just want to bring out, but you don't know what to do with it. Hogy nagyon sokan tanultunk sok mindent, és érezzük belül, hogy ez milyen nagyon hasznunkra volt, de nem biztos, hogy tudjuk, hogy ezzel hirtelen mit kezdjünk. The place for your course, whether it be a short course, 2 days or more, or just a half-day course, or just 2 or 3 hours, we have a place for it. But it must come under the educational model and the self-responsibility model. Hogyha vannak ilyen rövid programok, ilyen 2-3 órás programok, azokat szívesen látjuk. Az a feltétel, hogy bele kell, hogy illeszkedjék a személyiségfejlesztés modelljébe, az önmagunkért vállalt felelősség és a tanulási modellbe. But the benefits for you is that your course is secure and your database of your qualified instructors and students throughout the world is secure. Az előnyei a számodra ennek azok, hogy a tanfolyamaid biztonságban vannak, az adatbázisod is biztonságban van, a világ bármely táján lévő hallgatóidnak és az adatai. And your work is protected in the event of death or incapacity. Védett vagy, és erre megvan a mi kapacitásunk. You'll be listed on the IKC website and the Personal Development School website with a link to your own website. A IKC személyiségfejlesztő iskolájának a weboldalán felkerülhet a te tanfolyamod és a link, ami hozzád elvezet. You're able to advertise your courses on the Personal Development School website. Hirdetheted a tanfolyamaidat a személyiségfejlesztő iskola weboldalán. And there's an amazing benefit of being an author, and that is to have an invitation, to receive an invitation to speak at Personal Development School events such as Meet the Authors. És van egy óriási előnye ennek, hogy meghívásokat kaphat szerzőként személyiségfejlesztő iskola különböző területeiről. So courses that are accredited by the Personal Development School, hát azok a tanulók, amiket a személyiségfejlesztő iskolában akkreditáltak,
is open. We open for the authors to be able to tell about their courses, tell people when their course dates are happening, and it's very exciting and very well supported. Tehát mi megnyitjuk a lehetőséget arra, hogy ezt eljuttasd a tanfolyamaidnak a hírét szerzőként, és hirdesd a tanfolyamaidat rajtunk keresztül. So today I wish to invite you to attend our next Meet the Authors event. Sorry, I didn't. Today, I want to invite you to attend our next event. There's no fee to attend. Tehát ma szeretnélek meghívni titeket. So you need to write this down. Hogy egy eseményre, amit le kell, hogy írjatok. So our Meet the Author event is 1 hour, and we're really strict on our 1 hour. Tehát ez szerzői dolog, amire meghívlak, ez 1 óra. And it's online via Zoom, just like today. Egy online alapú, szigorúan 1 órás dolog. So here's the thing to write down. It is 5 p.m. UK time, Thursday the 13th of April. Április 13-án, angliai idő szerint 5 órakor délután. And the speakers are our course authors. Akik a beszédeket tartják, vagy akiket meg lehet hallgatni, ők ilyen társszerzők, vagy szerzők. Which means that their courses are accredited with the Personal Development School. Ami azt jelenti, hogy a tanfolyamok, amiket ők írtak, azokat a személyiségfejlesztő iskolába akkreditálták. So Evelyn Mulders will be speaking on Western herbs for Eastern meridians. Hát Evelyn Mulders fog beszélni a nyugati a meridiánokról és a gyógynövényekről, a keleti gyógynövényekről. And Adam Lehman speaking about holographic touch for health. Az Adam Lehman fog beszélni a holografikus touch for health-ről. So the event is free for you and your guests. However, you must pre-register, and the details are on our social media pages. However, because you have a pen in your hand, I'll give you the address in one moment. Tehát ez az esemény, ez ingyenes a számotokra, de előre be kell jelentkezni a különböző ilyen social media felületeken, de ha van toll a kezetekbe, akkor mindjárt fog valamit mondani. So send your email to pds.dean@ikc. Küldjétek el az e-mailt a pds.ikc-info.org. /info.org. Energy is the end? No, pds.dean@ikc-info.org. Oké, tehát úgy van, hogy pds.dean.ikc, szerintem ezt legjobb, ha fölírjuk egy valaki. Nem írnátok be a chatbe? info.org. Valaki fel tudja írni? Be is írta. Oké, oda van. IKC. Az már jó lesz, igen. Csak ott lemaradt a C betű. Igen. One C is missing, but otherwise. Okay. És beraktam a korábbi előadások linkjeit az IKC oldaláról. Jó, oké. Okay, so the link is in the chat now. Ger has put it in the chat. Yeah. There is also a link put in the chat to go to the videos that are on on our website. És ez a link videókhoz is vezet, amik a weboldalunkon vannak. Tehát ott videókat is lehet találni. So the one that Ger put on is for the booking for the Meet the Authors. Amit a Ger föltett, az
a Találkozz a szerzőkkel című eseményre való regisztráció vagy bejelentkezés. So the Personal Development School Board invites applications to receive the benefits of recognition and membership. Tehát a személyiségfejlesztő iskolának a vezetősége az szeretettel várja a jelentkezőket, akik tagok szeretnének lenni, elismert szerzőként. So begin thinking about, do you have a course inside of yourself, or do you have a course that you've been teaching and you'd like to have it accredited and you'd like more people around the world to know about it? Kezdj el abba az irányba gondolkozni, hogy hát ha van benned valami, amitből létrehoznál egy tanfolyamot, amit megosztanál másokkal, és erre egy mód az, hogy rajtuk keresztül tedd ezt meg. Remember this, the Touch for Health School has endorsed all the Personal Development School approved courses for Touch for Health instructors to receive continuing education credits. Azt is tartsátok szem előtt, hogy a Touch for Health iskola a személyiségfejlesztő iskola összes tanfolyamát megosztja Touch for Health instruktorokkal, akik a saját fejlődésük érdekében krediteket kaphatnak ezért. So the application forms for authors to inquire about their courses and the eligibility of their courses is on our website. So it's on the front page of the Personal Development School website. A weboldalunkon találjátok azt az űrlapot, amivel a segítségével lehet a tanfolyamaitokat regisztrálni ebbe a folyamatba, és ugyanott a feltételeket is meg lehet találni. I have a little note for anyone who may have 20 or more days of teaching work that they want to have accredited, and also looking into the future of the Personal Development School under the guidance of the IKC will open spaces for more schools to be opened. Azt is szeretném tudomásotokra hozni, vagy elmondani nektek, hogy az IKC égisze alatt a személyiségfejlesztő iskola további iskolákat szeretne akkreditálni, olyanokat, ahol legalább 20 nap vagy annál több tanítás folyik, hogy annyi tanfolyami nap van. So the IKC Executive Board and the Personal Development School is looking very carefully how we can set the pathway for other schools to join us. Tehát az IKC és a személyiségfejlesztő iskola egymással karoltve próbál keresni a lehetőségeket, utakat ahhoz, hogy még több ilyen iskola csatlakozzon hozzájuk. I want to bring your attention to our places on both Facebook Szeretném a figyelmetekre ajánlani and on Instagram. És az Instagramon levő helyeket. And the address that Ger gave you before, it's in the chat box. If you'd like those addresses, then go to that address and we can make sure that you get them as well. Tehát ezeket is betesszük abba a bizonyos chatboxba, és akkor onnan elérhetőek lesznek. So along with the IKC, the Touch for Health School, the Professional School, the Personal Development School is also making a noise out there in the world, and we'd love you to be a part of it. So on behalf of the IKC Personal Development Board, we look forward to welcoming you, the course authors, whether that's a kinesiology course or a non-kinesiology course, we have space for you. Tehát az IKC-vel együtt a Touch for Health iskola
a személyiségfejlesztő iskola próbált zajt kelteni a világban, és az is fontos, hogy a ti tanfolyamatoknak is van helye, akár kineziológiai, akár nem kineziológiai tanfolyamokról van szó. Thank you. Thank you, Thank Sylvia. you. Thank you very much. Thank you, Sylvia. Van-e kérdésetek Szilviához? Do you have questions to Sylvia? No, they've all learned enough. Eleget Jó hallottam. éjszakát kívánunk Szilviának. So, Good night, night, Sylvia. Sleep good. Thank you. So I'm going to say good night. It's my bedtime. Jó, akkor ő most el is búcsúzik, mert neki már alvásidő van. Okay. Thank you, thank you, thank you. Goodbye, Sylvia. Köszönjük. Bye-bye. Thank Bye-bye. you. Bye. Bye-bye. Hello, Harry. Kapcsold be a mikrofont. Hi, Henry. Hi. Hi. Good morning, everyone. Hány óra van Balin? Jó reggelt. What time is there in Bali? Not Bali. I'm in Jakarta now. It's Jakartában van. 12:33. Mennyi? Oh, sorry, I didn't hear that. 12:33. 12:33 van. Wow. Okay. Good morning. Yes. Good morning. So my name is Henry. I'm from Indonesia, Henry vagyok, Indonéziába való vagyok. and I come from the future. A jövőből jöttem. And I will tell you that you will going to have a very great Saturday. És elmondom nektek, hogy nagyszerű szombat vár rátok. Yes. Okay, so thank you, Susan. Thank you, Christina. Köszönöm, Zsuzsának. So I'm the dean of TFHS School, and Kórház iskola dékánja vagyok. I would like to know how many people that have attended TFHS classes. So would you like to raise your hand? Felemelni a kezét, aki Touch for Health tanfolyamokat végzett. Okay. Yes, so everyone. So thank you. So I don't have to talk more then. Úgy látom, mindenki végzett tanfolyamokat, úgyhogy sziasztok, nekem már nem is kell többet beszélni. Okay, so the mission statement of TFHS School is to empower ourselves and others to be responsible for developing self-awareness, health, and well-being through TFHS. Okay, so would you say it in parts? Tehát a Touch for Health-nek a küldetése. Yeah. Would you Okay, say so- in parts? Okay, In so parts. yeah, you want me to say it Repeat slowly? it Slowly? but in parts, please, because I can't remember the beginning of the sentence. Yes. Yeah. Yeah. As you probably have guessed that I read it actually. Okay, so the mission statement of TFHS School is to empower ourselves and others Tehát az a küldetésünk, hogy önmagunkat és másokat felruházzunk to be responsible for developing self-awareness, erővel, hogy a tudatosságunkat megemeljük, health and well-being through Touch for Health. az egészségünket és a jólétünket a Touch for Health segítségével. Thank you, Henry. Yes, thank you, Christina. So, in my experience, that's what I experience and learn from Touch for Health. Tehát az én tapasztalatom, amit én tanultam és tapasztaltam a Touch for Health-ben, And as a community-based course and Egy ilyen- classes, a közösségen alapuló tanfolyamok és csoportok, it is my pleasure to see how many people that experience transformation in their life.
És az egy nagy öröm nekem, ahogy látom, hogy milyen sok embernek alakul át az élete. And for myself, I experienced that I'm more responsible and taking charge with my well-being. A magam számára azt látom, hogy több felelősséget vállalok, és sokkal jobban odafigyelek a saját jólétemre. And as a community, I managed to holding hand together with students, with fellow instructors and faculty for changes. Itt közösségként pedig kéz a kézben sikerül járni a hallgatókkal, az instruktorokkal és a vezetőkkel, és látni ezeket a változásokat. Yeah, and we have Touch for Health classes. Vannak Touch for Health tanfolyamok. So we call it Touch for Health synthesis, level 1 until level 4. Touch for Health szintézis 1-es és 2-es szint, 1-től 4-ig szintnek hívjuk. And we have a proficiency course, proficiency class. Vannak proficiency tanfolyam. And sorry, excuse me. So, and we also propose and encourage for any country to have workbooks. És azon vagyunk, és arra bátorítunk minden országot, hogy legyenek saját munkafüzeteik, könyveik. So every student has experience and a chance to practice before proficiency. Hogy minden hallgatónak legyen lehetősége és esélye, hogy a proficiency előtt tudjon gyakorolni. And in my experience, I noticed that when the participant has fulfilled the workbook, they can go into proficiency smoothly. Az én saját tapasztalatom az, hogyha a hallgatók ezeket a munkafüzeteket alaposan kidolgozták, akkor ez a proficiency simán és könnyen megy nekik. Yeah. And once you take the proficiency class, then you are eligible to come to Touch for Health training workshop. Hogyha ezt a proficiency-t elvégezted, akkor lehetőséged van a Touch for Health training workshopra menni. Which in the training workshop you learn how to deliver your class, your own business. Ezen a training workshopon megtanulod, hogy hogyan add át a tudásodat, azt tanítják meg neked, hogy hogyan csináld meg a saját üzletedet. And you learn how to teach and also the administration part. És megtanulod azt, hogy hogyan kell ezt tanítani, és megtanulod ennek az adminisztrációs részét is. What I most like in training workshop, in my own experience, a saját tapasztalatomból kiindulva azt szeretem a legjobban ezekben a training workshopokban, that I learn how to communicate and also to solve problems. Hogy megtanulom, hogy hogyan kommunikáljak, és hogyan oldjak meg problémákat. Yes. So next, once you have fulfilled all of the requirement, then you become a Touch for Health instructor. Hogyha mindezeknek a követelményeknek eleget tettél, és megtörtént ez a dolog, akkor Touch for Health instruktorrá válsz. And if you want to go further, we have another program which we call Touch for Health Consultant. És hogyha még ennél tovább is szeretnél jutni, akkor további programokat tudunk neked kínálni, amit Touch for Health konzultánsnak hívnak. Yes, so this program is prepare you to give a consultation to public. Ez arra készít fel téged, hogy a nyilvánosság számára tudjál konzultációkat kínálni. Yes, and I would like to share my experience in Indonesia. For an example, we have the consultant program, and Touch for Health is already approved by the health ministry in Indonesia.
Szeretném veletek megosztani az én saját tapasztalataimat Indonéziára vonatkozólag, ahol is volt ilyen Touch for Health konzultáns program, és az itteni egészségügyi minisztérium elfogadja a mi munkánkat. So that our Touch for Health consultant in Indonesia can receive a registration letter as a practitioner. Tehát az itteni indonéziai Touch for Health konzultánsok, azok a hivatás gyakorlóként kaphatnak egy ilyen elfogadó oklevelet. And we also open for affiliated association that willing to join the Touch for Health School. Rendelkezésre állunk azoknak a számára is, akik ilyen leányágként szeretnének a Touch for Health iskolához csatlakozni. And you can imagine that that I'm so lucky to have 6 members supporting Touch for Health School. És elképzelhetitek, hogy milyen szerencsésnek érzem magam, miután van a Touch for Health iskolában 6 tagiskola. So one of the board member is Sharon Donaldson from Canada. Sharon Donaldson az egyik igazgatósági tag Kanadából. Pasime Touch for Health School Dean. Akkor Touch for Health iskolájában. And then we have Rashida Naraharasetti from India. Aki szintén tagja ennek. And we also have Sona Shaw from Australia. Ausztráliából van. Oké, itt lehet őket látni. Sona Shaw. And then we have Thomas Holvoet from Belgium. Belgiumból Thomas Holvoet. The handsome guy that will come after this. Az a jóképű srác, aki majd utánam jön. And then we also have Margarita Ehrensberger from Mexico. És van még Margarita Ehrensberger Mexikóból. Well, yeah, we have a monthly meeting to discuss many things. Sok meetinget tartunk, sok mindent megbeszélünk. But I will tell you that how we have really fun with this work is I always keep saying to myself and my board member that let's have party every month. Azt elmondom nektek, hogy azt szoktam mondani magamnak és ezeknek a vezetőségi tagoknak, hogy szórakoztassuk úgy magunkat, hogy bulizzunk minden hónapban. Well, maybe you don't believe me, but I will tell you that our last meeting happened on 14th of February, Valentine's Day. Lehet, hogy nem is hiszitek el, de a legutolsó találkozónk február 14-én volt, Valentin napon. Okay, so I'm happy to receive your message if you want to say hi or you have any question regarding Touch for Health. Ha bármilyen üzenetet küldenétek, csak üdvözölnétek, vagy a kérdésetek van a Touch for Health-szel kapcsolatban, üzenjetek. Yeah. And please feel free to email me. Írjatok nekem, ha van kedvetek. Well, if I'm not replying your email within 2 days, please bugging me with more emails asking if I answer your email. És ha két napon belül nem válaszolnék az e-mailre, akkor bombázzatok további e-mailekkel. I'm still cleaning up my email, which is today from 5,000. Now I can reach 2,000. 2,000 to go to delete. Tehát folyamatosan tisztogatom az e-mailjeimet ma, és talán 5000-ről 2000-rel csökkentettem a számot. Annyit töröltem ki. But don't worry, you have my priority. Just put Touch for Health, urgent. De ne izguljatok, élvezitek a prioritásomat, csak írjátok rá, hogy Touch for Health és sürgős, urgent. Okay, so thank you so much.
I am ETC, so just let me know if you have more questions. Tehát köszönöm nektek, itt vagyok, és hogyha van kérdésetek, akkor csak tegyétek föl. And Christina, do you know what I meant by ETC? No? And of thinking capacity. Oké. Végére ért a gondolkodási kapacitásának, ez volt a... Oké. Van-e kérdésetek Harryhöz? Do you have question to Harry? I mean the audience, do they have? Ha nincs, akkor good night, Harry. Yes, Thank you very much. thank you very much. Köszönjük, és akkor mi meg nem sokára találkozunk. Yes. Yeah. Susan, do you? We're gonna meet Susan, with Susan. yeah, Susan, do you remember what was the year that I met you for the first time in Budapest? It was 2019, right? Emlékszel még, hogy melyik évben találkoztál vele először Budapesten? Talán 2011-ben, nem? 2011? 2011? Yes. Oh, yes, 2011. You know what? I still have your elixir. Még mindig van az elixírből, amit adtál neki. Is it still okay to drink? Meg lehet azt még inni? Ha pálinka, akkor igen. Nem romlik. Yes, Okay. it's still Okay. Yeah. Yes. Thank you so much, everyone. Thank you, Harry. Thank you, Henry. Yes. Thomas, utoljára, de nem utolsó sorban. Last but not least, Thomas. Thomas, please. Hello. Igen, most meg is ettétek. Well, I hope you're still with me after all these great people. I'm going to share. Remélem, hogy ezek után a nagyszerű emberek után még mindig itt vagytok velem. So I'm Thomas and I'm from Belgium. Thomas vagyok, Belgiumból vagyok. That was faculty for Belgium as well. Belgiumban én vagyok a Touch fakultás. As you can see, I'm still in my classroom because I didn't have time to go home. Amit láthatjátok, még mindig a oktatótermemben vagyok, mert nem volt időm hazamenni. So I thought I'd just stay at school. That's easier. Gondoltam, hogy akkor inkább itt maradok, mert így könnyebb lesz. So I'll be introducing to you the professional school of the IKC. Az IKC Professzionális iskoláját szeretném nektek bemutatni. And I'd like you to dream with me for a minute. Szeretném, ha egy percig velem álmodnátok. Like, try to picture a world where in every country you can take kinesiology training with the same standards. Képzeljetek el egy olyan világot, amelyiknek minden országában ugyanolyan szintű minőségű kineziológiai tanfolyamokat, iskolákat végezhetnétek. Where your certificates as kinesiologists has the same value everywhere. Ahol a kineziológiai okleveleiteknek mindenütt azonos értéke lenne. Imagine a world where the quality of kinesiologists is just top level everywhere. Képzeljetek el egy olyan világot, ahol a kineziológia és a kineziológusoknak, a kineziológiának a minősége mindenütt a legmagasabb szinten van. And that you would actually benefit from the whole world's success in kinesiology. És micsoda haszna lenne annak, vagy képzeljétek el ennek az egésznek a lehetséges hasznát, hogyha az egész világon elterjedne így a kineziológia. That you would be able to network with kinesiologists from all around the world as well. Ahol képesek lennénk kapcsolatba lépni egy hálózat mentén a világ bármely országában élő kineziológusokkal. And that you are gathering more often with your own community. És ahol a saját közösségeddel még gyakrabban tudnál összejönni, találkozni.
Because as professional kinesiologists or kinesiologists, we can just feel sometimes more lonely in our journey. Mert professzionális kineziológusként, vagy akár csak kineziológusként néha nagyon magányosnak érezzük magunkat az utunkon. So the professional school dream is to have campuses all over the world. A professzionális iskola álma az, hogy a világon mindenütt legyenek kampuszaink. Where you can take your kinesiology training and other modalities as anatomy, communication, we can practice. Ahol nem csak a kineziológiai képzésedet csinálhatnád meg, hanem más dolgokat is tanulhatnál, anatómiát, vagy például lehetne gyakorolni. And you can access all of that in one place. És mindezeket egy helyen érhetnénk el. Right now I'm sitting in a campus Most éppen egy ilyen kampuszban ülök, in Belgium. Belgiumban. So we train professional kinesiologists here. Itt professzionális kineziológusokat képezünk, And this allows us to follow our students through the entire journey. és ez lehetővé teszi, hogy a hallgatóinkat végig kísérjük az egész útjukon, To become a professional kinesiologist. amíg professzionális kineziológusok nem lesznek. And so they have our support the entire time. Az egész idő alatt élvezik a támogatásunkat, They receive a lot of feedbacks és nagyon sok visszajelzést kapnak, and they can take a final assessment that will anchor also the quality in their attitude as a professional kinesiologist. és a végső felmérésen, a végső vizsgán nem csak a tudást, hanem a hozzáállást is megkapják, mint professzionális kineziológusok. And in many places around the world, we can take some classes here and there, Sok helyen a világon járhatunk tanfolyamra itt és ott, but there's not always a training program that is accessible. de nem mindig elérhető számunkra az egész tréning program. So the dream and the development of the professional school is to recognize training program Tehát a professzionális iskola álma és célja az, hogy legyen egy elismert képzési program, which have the same standards in the different countries. amelyiknek az elvárásai, a sztenderdjei, azok minden országban ugyanolyanok. This way we can more easily support each other in between countries. Ezen a módon sokkal könnyebben tudnánk a különböző országokban egymást támogatni. And earn more recognition. Sokkal több quality elismerést. Sorry. Okay, just go on. What was I saying? More recognition. The more recognition, and then. That's what I remember. Sorry. And then more recognition to support each other in between countries. Tehát több elismerést kaphatnánk ahhoz, hogy egymást tudjuk támogatni a különböző országokban. It was something like that. Okay. That works. And we also want to support kinesiologists. Kineziológusokat is szeretnénk támogatni. So we organized every few months gathering online. Pár hónaponként szervezünk online összejöveteleket. So we can discuss topics that we have problem with. Ahol megbeszélünk olyan témákat, amikkel problémáink voltak. We can meet other people from all around the world. Így találkozhatunk a világ többi részéről való emberekkel.
And we can support each other and share tips and tricks in our daily practice. Támogathatjuk egymást, megoszthatunk tippeket és trükköket a napi praxisra vonatkozóan. And above all of that is to feel connected to each other as one group, one family. És mindezeken felül átélhetjük azt az érzést, hogy egy csoportba, egy családba tartozunk. So if you feel interested into joining the professional school, hogyha érdeklődést tapasztalsz magadba, hogy csatlakozz a professzionális iskolához, such as Susanna did and Gal did as well, ahogy a Zsuzsa és az Attila már megtették, then you can reach out to us if you want to become professional kinesiologist, or maybe you have a school and you would like your training program to be recognized by the professional school and become a campus as well. Elérhetsz minket, akár te magad akarsz professzionális kineziológus lenni, akár van egy iskolád, és szeretnéd azt egy ilyen korábban leírt kampusszá tenni. You can reach out to me. I'm gonna type down my email address in the chat. Megtalálhattok engem, a chatbe beírom az e-mail címemet. Yes. I think that we all agree we want to feel more connected to each other. Abban gondolom mindannyian egyetértünk, hogy szeretnénk jobban érezni az összetartozást. And feel more recognition for the work we do. Szeretnénk több elismerést annak a munkának, amit csinálunk. And it's only together that we'll just grow stronger. És csak együtt fogunk, vagy együtt tudunk erősebbé válni. So, if you have any questions, feel free to contact me or any members of my board that I will introduce in 1 second. Ha érzitek, hogy szeretnétek ehhez csatlakozni, akkor akár engem, akár a rövidesen vagy perc múlva bemutatásra kerülő igazgatósági tagokat, vezetőségi tagokat megkereshetitek. So, in my board, we have Dominic Monet. Dominic Monet. With the glasses, yes. Ő a szemüveges a csapatban. Then next to her we have Elena Arguelles from the UK. Mellette Elena Arguelles az Egyesült Királyságból. Then you might know down on the left Maurizio Piva from Lent Italy. a bal oldalon talán ismeritek Maurizio Pivát Olaszországból. And Niederhuber, who are from Austria. És Orpin Ausztriából. Who recently left the board, but still this year was an active member. Ő nemrégiben elhagyta a vezetőséget, de korábban aktív tag volt. Yes. So I hope that you feel empowered by using kinesiology and all the modalities you've learned. Remélem, hogy a kineziológia és az általatok tanult egyéb módszerek segítségével éreztek magatokban erőt. And if you feel joining our growing global community, feel free to reach out to us. És hogyha úgy érzitek, hogy szeretnétek csatlakozni ehhez a növekedésben lévő globális közösségünkhöz, akkor keressetek meg. Thank you. Köszönöm. Thank you, Thomas. Annyit szeretnék hozzátenni, hogy tulajdonképpen 2007 óta működik a professzionális képzésem. I would like to add that since 2010, the professional education is available. Alapvetően elég sokan mentek végig a folyamaton. And lots of people went through this process.
viszont nem vállalták be a vizsgát. But they didn't wanted to take the assessment. Oh, come on, guys. Hello, gyerekek! Yes. I know this is a tricky step to take. Tudom, hogy ez egy trükkös lépés, amit meg kell tenni. But at the same time, as we are using kinesiology techniques, De ugyanakkor kineziológiai technikát használóként I believe that each one of us might be able to take care of its own stress, and then én hiszek abban, hogy közülünk mindannyian képesek vagyunk a saját stresszünket kezelni ezen a kérdésen. and then just take that assessment as part of your learning curve. És úgy neki menni ennek a vizsgának, mint ami a mi tanulási folyamatunknak a természetes része. You will receive great feedbacks to keep growing. Nagyszerű visszajelzéseket fogsz kapni, amitől tovább fejlődsz. And after that, you will like anchor that accomplishment and you just join the fun with us. És miután ezt az elismerést magadba fogadtad, csatlakozol hozzánk. Christina, Yes? Thomas is really nice. He doesn't bite. Ger azt üzeni, hogy a Thomas nem harap. Nagyon kedves fiú. Sajnos. You don't need to be afraid at all. Sosem He's said great hands. unfortunately. Okay. Van-e kérdésetek Thomashoz? Do you have question to Thomas? Promise I don't bite. Olyan tökéletes. Thomas nem harap, megerősítette, hogy ő nem harap. Olyan tökéletes volt mindenki az információk megadásával, hogy nem tudtok, vagy nincs mit kérdezni. All the speakers were so perfect in giving information that there is nothing to ask. Thank you, Thomas. Alapvetően azt gondolom, hogy ez nagyon érdekes, és azért szerettem volna, ha tényleg azoktól halljátok ezeket az információkat, akik a nemzetközi vezetőségben vannak, mert alapvetően a 95-ben vizsgázott az első Touch for Health oktatói csapat Magyarországon. Azért, ez az egész nagyon érdekes, és azért Oké. Bocsánat, jó, mindjárt várjál. Kicsit sokadik napra vagyok. Tudom. This whole thing is very interesting, and basically I wanted the audience to hear it from you about this topic, because in 1995, the first Touch for Health instructor group finished in Hungary, so they completed their studies. Tulajdonképpen azóta több csoport Touch for Health oktató végzett. And since then there were several groups, Touch for Health instructors. És igazából a Touch for Health iskola elég gördülékenyen működik. And the Touch for Health school goes very smoothly. Nagyon nagy segítség, hogy Wayne Topping a mentorunk. It's a great help that Wayne Topping is our mentor in Hungary. És hát már többen tudjátok, de most nyilvánosan is elmondom, hogy ha minden igaz, vagy idén, vagy jövő év elején lesz egy újabb Touch for Health oktatói, egy Touch for Health training workshop. And many of you know already, but I also would like to share with you that either this year or probably the next year, beginning of next year, there would be another Touch for Health training workshop. És nagyon nagy örömömre szolgál, hogy Ger lesz a workshopnak a vezetője.
And to my great honor, Ger would be the leader of this workshop. Előtte a proficiency-t Vén fogja tartani. And there will be a proficiency beforehand by Wayne Topping. Úgyhogy aki olyan késztetést érez, hogy szeretne konzulens vagy oktató lenni, az jelentkezzen nálam, és amint lesz konkrét információ, el fogom küldeni. So those who feel that they would like to be either consultant or instructors, just let me know, and as soon as I have exact information, I will send it out. A professzionális képzésünk programja fönn van az MKA honlapján. The program for professional education is on our website. Alapvetően, miután nem igazán jött be a konkrét iskolarendszer Magyarországon, And since this school system didn't really work well in Hungary, tehát lehetőséget adunk akár pszichológia, akár anatómia, bármilyen más anyag elérésére. We make it possible to get information from the areas of psychology or any other information.